Feels like I'll never leave this place. There's no escape. I'm my own worst enemy. I've given up. I'm sick of feeling. Is there nothing you can say? Take this all away. I'm suffocating. Tell me what the fuck is wrong with me. Így edzés után milyen az első benyomásod az eszközről és az edzés módszerről? Hát az eszköz az van egy nagyon régi mondás, hogy a dolgok egyszerűségén múlik a dolog nagyszerűsége, és úgyhogy a TRX nagyszerűsége az, hogy borzasztóan egyszerű dolog, viszont igényel egy olyan kreativitást, ami által tényleg egy nagyszerű szerré válik. Nagyon jó, hogy csak saját súllyal kell vele dolgozni, viszont nincs olyan izomcsoport, amit ne tudnánk vele megdolgozni. Meglepetést keltett igazából, úgy gondolom mindenkiben, mindenki pozitívat csalódott ebben az egészben, hogy két kötélből mit lehet kihozni, és milyen brutálisan kemény edzést és jót lehet csinálni vele. Miben látod a legnagyobb előnyét az eszköznek a súlyzós edzéssel szemben? Hát mindenképpen az, hogy becsomagolható egy nagyon kicsi méretű táskába is. Az árra sem tud konkurálni semmilyen más súlyzó vagy bármilyen készlet. Ajánlanád más sportágak sportolóinak? Mint kiegészítő sport szinte bármely sportban kötelezővé is lehetne tenni, de mindenképpen ajánlott.